Assalamu alaikum barátaim, a mai témánk a karácsony. Egy muszlim ember számára a karácsonyhoz való viszonyulás alapvetően a vallási elvek és az emberi kapcsolatok közötti egyensúlyról szól. Ez nem egy egyszerű igen-nem kérdés, hanem tudatos megkülönböztetés a vallási tartalom és a társadalmi kulturális gyakorlat között. Vallási szempontból a karácsony keresztény ünnep, amely Jézus isteni fiúságának gondolatához kapcsolódik. Ezt az iszlám hit nem fogadja el, hiszen Jézus profétának tekinti, nem pedig Isten fiának. Emiatt egy muszlim számára nem ajánlott a karácsonyt vallási értelemben megünnepelni, illetve részt venni olyan eseményeken, amelyek kifejezetten vallási jellegűek, mint például a mise vagy más Isten tiszteleti alkalmak. Ezekben az esetekben a részvétel már hitbéli azonosulás sugallna, amit az iszlám tanítása nem tesz lehetővé. Ugyanakkor Európában a karácsony nem csupán vallási ünnep, hanem széles körben elterjedt kulturális és társadalmi esemény is. Sok ember számára ez elsősorban a családi együttlét, a közös étkezés, az ajándékozás és az egymás iránti figyelmesség ideje. Ebben a tágabb, nem vallási értelemben számos iszlám tudós megengedő álláspontot képvisel. Általánosan elfogadottnak tartják például azt, hogy egy muszlim udvariasságból jó kívánságot mondjon, például azt, hogy kellemes ünnepeket. Szintén megengedett lehet egy családi vagy baráti vacsorán való részvétel, amennyiben ott nem zajlik vallási rítus, és az esemény inkább a közösségről és az emberi kapcsolatokról szól. Az ajándékozás is beleférhet ebbe a keretbe, ha annak nincs vallási jelentés, hanem pusztán a figyelmesség és a jóindulat kifejezése. Ebben a kérdésben különösen fontos szerepe van a szándéknak. Ha egy muszlim nem vallási ünnepként, hanem társadalmi eseményként tekint a karácsonyhoz kapcsolódó találkozásokra, és közben megőrzi saját hitbéli meggyőződését, akkor sok vélemény szerint megmaradhat az iszlám keretein belül. Így a karácsony kezelése nem elszigetelődés jelent, hanem tudatos jelenlétet, egyszerre hűséget a vallási elvekhez és tiszteletet az emberi kapcsolatok iránt.